Menjetek haza, ma nem lesz tanítás. A tanítás további intézkedésig szünetel. Vigyázzatok magatokra és kerüljétek a tömeget. November vége volt már, mikor legközelebb iskolába mentek a gyerekek. Tanár úrnak tisztelettel jelentem, az osztály létszáma megváltozott. Csörgő nem jön többet, meghalt. Gyanútlanul ment az utcán, amikor egy eltévedt golyó. Horvátról sem tudunk semmit, azt beszélik, elköltöztek. Szihalmiról sem tudunk semmit, az egész családot elhurcolták. A pattársam se jön többé, egész egyszerűen eltűnt. Az édesanyja sem tudja, hova. Tanár úr, miért jöttek be az oroszok, és most már mindig itt lesznek? Mi volt ez, tanár úr? Háború? Forradalom? Ellenforradalom? Mikor lesz vége, tanár úr? És hol van az osztályfőnökünk? Nem tudom, gyerekek. Nyissátok ki a könyvet a 69. oldalon. November első napjaiban még úgy tűnt, hogy a szovjet politikai vezetés hajlandó a tárgyalásokra. De november 4-én meggondolták magukat, és hadüzenet nélkül támadást indítottak hazánk ellen. November 11-éig a Csepelien kitartóan harcoltak. De több mint 200 szoros szovjet harckocsis túlerő felszámolta hazánk ellenállását. Erről a megrázó élményről ír Zas Lóránt Novemberben című versében. Zas Lóránt, novemberben. Novemberben szürkék az utcák, novemberben szürkék az egek. Novemberben Budán és Pesten nevetni nem lehet. Novemberben a Farkasréten halottak napi misecsend fogad, novemberben fehér virággal fedik a sírokat. Novemberben égnek a gyertyák, kicsinyek, teltek, véznák és nagyok, novemberben földig hajolnak a sötét kalapok. Novemberben géppuskák szóltak, tankok tapostak, a föld remegett. Novemberben gyilkoltak, öltek, november temetett. Novemberben itt esküt szektek, gyaláztak törvényt, tiportak jogot, novemberben vörössel vérrel a mágia lobogott. Novemberben erőszak vágott, gumibot tépett, börtön kacagott, novemberben a homlokunkra égettek csillagot. Novemberben sírnak az utcák, novemberben sírnak az emberek. Novemberben könnyek köszöntik az elesetteket. Novemberben csend van és béke, temető, fejfa, virág és kereszt. Novemberben az álmodó rög itt tart és nem ereszt. Ám a forradalom leverését követően akadtak, akikben fellángolt a remény, hogy Magyarország újra szabad lehet. Most képzeljétek magatokat egy utcajelenetbe 1957. januárjába. Muk! Hallottad? Muk! Az meg mi? Márciusban újra kezdjük! Attól! Márciusban újra kezdjük! A reménykedés azonban sajnos nem tartott sokáig. A karhatalmisták fülében is eljutott az újrakezdés híre. Igen? Még hogy muk! Nagyon jó! Akkor mi meg muk! Mi az a muki? Márciusban újra kezdünk internálni! Hallotta? Márciusban újra kezdünk internálni! A forradalom leverését követő brutális megtorlás elől többen próbáltak külföldre szökni. Volt, akinek sikerült. Ezt disszidálásnak hívták. A szívük azonban nekik sem volt könnyű. Az itthon maradottak nehéz helyzetét mutatja be a következő mű. Földes László, hely a térképen. Európa közepén áll Magyarország, Budapest. Máshol még azt sem tudják, hogy nem ugyanaz, mint Bukarest. Az ország neve nem látszik, a városok kispontok. Ujjam alatt elférnek a hegyek, apró foltok. Szülőföldem holdfényben, árnyékba öltözve vár, mint vándormadár délen, a gép remegve leszáll. Ez az ország Rémálom ébren. Ez az ország
Kísérleti nyúl. Ez az ország. Gyöngy egy pohár vérben. Ez az ország. A szívem elszorul. Ez az ország. Lenyilazott szarvas. Ez az ország. Széttaposott kert. Ez az ország. A múltban sem olvas. Ez az ország. Zöldre, vörösre vert.